Isteni szép 5-ös, X5-ös BMW izzítógyertya kiszerelése egy ilyen indukciós hevítő eszközzel. Igyekszünk többször nagyon-nagyon pirosra fölmelegíteni. Hadd melegedjen végig a bekokszolódott és berúgott izzítógyertya, amit a mai napig nem értünk, hogy gyárnak miért nem lehet normálisan megoldani semmilyen típusban, de gondoljuk, hogy ez üzleti érdeke az autógyártásnak, hogy néha kelljen egy-két hengerfejet cserélni közel 1 millió forint összértékben. Azért mi megpróbáljuk ezt szakszerűen kivenni, ezért vásároltuk ezt az indukciós egységet, ami csak azon a ponton melegít, ahova oda rakjuk. Többszöri apró melegítéssel végighevítjük az izzítógyertyát, hogy hevüljön végig. Nagyon fontos, hogy ne csöppenjen el, mint látjuk, csak bizonyos pillanatokban piros a vége. Majd amikor úgy ítéljük, hogy hát ha jó, akkor elvesztjük az indukciós egységet, megkérjük a kameramant is, hogy arrébb hevüljön. És megpróbáljuk egy nem határozott mozdulattal, hanem szép lassú húzással elindítani a hengerfejbe az izzítógyertyát, ami meg is indult. Mint látjuk, tekeredik gyönyörűen kifele. Hát a hő az úr. Így van, mindjárt be is mutatjuk a kint lévő egységet. Nem fázott, az biztos, a srác. Ez eddig a 4 hengerből a 4., ami kijött. Így a bácsinak megspórolván közel 1 millió forintot. Ja, azért, hogy a BMW tovább tudjon haladni. Nincs akadálya. Piros bot. Köszönjük szépen a figyelmet! Nagyon szívesen.